Üdvözlök mindenkit mai webináriumunkon, Dobroczky Ádám vagyok, én fogom tartani az előadást. Kollégám Gálymi Mózen van a háttérben, GoToWebinár-on keresztül lehet föltenni kérdéseket, amelyre megpróbálunk válaszolni, vagy összetettebb kérdések esetén pedig e-mailben válaszolunk mindenféleképpen. Mostani előadásunk a korábbi plastikus vasbeton előadás folytatása, most az acélszerkezetekkel fogunk foglalkozni. A plastikus vasbetonról a videó megtalálható a YouTube-on, a magyar videók lejátszási listában. Tehát, hogyha rákeres az ember a Showsoft videók között a magyar szóra vagy a Hungarianre, akkor ott megtalálja a lejátszási listát. A plastikus számítás acélnál jelenleg rúd, valamint felületszerkezeti elemekre érhető el. Tehát gerendákra, oszlopokra, födémekre és falakra lehet számolni plastikusan acélt. Ez a két eszköz elkülönül a programban, erről lesz később szó. Mi célunk az, hogy egy olyan hatékony eszközt adjunk a felhasználók, mérnökök kezébe, amellyel időt és építőanyagot tudnak megspórolni. Az új számítási modul ezzel a céllal összhangban készült. 3 általános kérdés, hogy mi ez. A plastikus modul egy nem lineáris számítási lehetőség a FEM-designban, amivel a plastikus viselkedését lehet modellezni a vasbeton és acél szerkezeteknek. Miért? Mert figyelembevételével a teherbírási kapacitás, nagyobb kapacitás érhető el, valamint csökkenhet az anyagfelhasználás. Emellett pedig olyan problémákat is meg tudunk vele oldani, amelyekre eddig nem volt lehetőségünk. Hogyan? Plastikus anyagmodell valósághűbb leképzése a szerkezeti viselkedésnek összehasonlítva, például a klasszikus lineárisan rugalmas módszerrel. A Google keresőbe beírva a FEM-design wiki szót elérhető a wiki oldalunk, saját wiki oldalunk, itt nagyon sok információ megtalálható a programhoz, alul az Other Manuals résznél letölthető kifejezetten a plastikus lemez vagy héjhoz a Theory Book, itt meg lehet nézni, hogy mi lett pontosan implementálva, hogy számolja a program a héj elemeket plastikus anyag viselkedéssel. Emellett egy párral lejjebb a Plastic Beam Column Calculation-re is megtalálható egy ugyanilyen hasonló anyag, tehát magára a plastikus rúdelemre. Most a HEY Theory Book-nak a címoldala, irodalomjegyzéke, valamint a tartalomjegyzékét vágtam még ide be az elejére. Itt például a 3-as pontban látható a szerkezeti acélra vonatkozó rész többek között. És akkor beszéljünk is magáról az acélról. Jól ismert, hogy az acél konstans feszültség alatt folyást mutat, ami tökéletesen képlékeny teóriával modellezhető. Ezt a feltevést alkalmazza a FEM-design a szerkezeti acél modellezésére. Ez egy jó közelítés a lágyacélra, amely a viszonylag alacsony ára miatt a leggyakoribb acéltípus. Az ábrán egy általános lágyacél σy diagramja látható felül, alul pedig a lineárisan rugalmas, tökéletesen képlékeny anyagmodell. Más típusú acélok esetében, mint például a nagy széntartalmú vagy nagy szakítószilárdságú acélok esetében a tökéletes képlékeny elmélet továbbra is jó mérnöki választás, bár ezek a típusok mutathatnak több felkeményedést a folyáshatár után. És akkor először beszéljünk a rúdelemekről, utána beszélünk a HEY elemekről, utána eurókód vonatkozásokról, limitációkról, pár példát hozok, valamint demo bemutató. Nagyjából ez lesz a felépítése a mostani előadásnak. Akkor visszatérve a plastikus rúdelemre, FEM-designban alapvetően egy Timosenko gerenda elmélet van implementálva, ebbe a gerenda elméletbe került kibővítésre a képlékeny anyagi résszel. Képlékeny számítás során a nyírófeszültségek lineárisan vannak figyelembe véve, mivel a Timosenko gerenda elmélet a keresztmetszet mentén a nyírási alakváltozást konstans értékkel közelíti. A teljes keresztmetszet mentén. Itt a felső részen látható a lineárisan rugalmas esetben, hogy teremtődik meg a kapcsolat az igénybevételek és az alakváltozások között. Az alsónál pedig ugyanez látható a plastikus, tökéletesen képlékeny anyagviselkedés során. Itt látható, hogy az
a rugalmassági, tehát a normál E-rugalmassági modulus helyett egy E-tét, tehát ha visszanézünk az előző ábrán, az a platós érték szerepel, valamint kiegészítettek a főátlón kívüli elemekkel is, ez a Matrix, de hogyha jobban megnézzük, akkor például a nyírási részek, azok megegyeznek a felső és az alsó részen, ez volt az, amit mondtam, hogy ez továbbra is lineárisan van a root elemnél. A programban minden egyes elemre ez külön beállítható, tehát megmondható, hogy mely gerendákat, oszlopokat szeretném képlékeny anyagtulajdonsággal számolni, valamint azt is, hogy melyik határállapotban lévő kombinációkra használja ezt a beállítást. Belépünk egy adott elemnek a tulajdonságába, ott kiválasztjuk a képlékanalízis adatokat, és ezt most itt kitakaródott, azért raktam ide alá. Itt van egy ilyen cella, ha ezt beixeljük, akkor fog a program képlékeny módon számolni. A felső részben pedig meg tudjuk mondani, hogy csak mondjuk a teherbírási határállapotnak megfelelő kombinációkban, vagy a használhatósági, kvázi állandó kombinációsokban is, stb. Utána térjünk át, tehát az előző volt alapvetően a képlékeny módon számolt acélrúd. A programban a lemezes véges elemek midlin elemekkel vannak alapvetően számolva. Ebbe a midlin lemezbe került adoptálásra a plastikus anyagtulajdonsággal való futtatás lehetősége. Réteges héjmodellként végezzük el a számítást. A rétegek számát a felhasználó tetszőlegesen felveheti, az alapértelmezett az 10 darab, de tetszőlegesen föl lehet venni. A nem lineáris anyagmodellel való futás az acél minden rétegére külön végződik el. És visszatérve még itt, tehát, hogy igazából az acél héjnál, képlékeny héjnál szintén ez a tökéletesen képlékeny anyagmodell van implementálva, valamint a Matrixot tekintve is eléggé hasonlóan kell elképzelni, annyi különbséggel, hogy itt a 24-es verziótól, tehát a 23-as verzióban szinte megegyezik, de a 24-es verzióban már maga a nyírási tagok is folyatva vannak, tehát ez azt jelenti, hogy itt ugyanúgy kell elképzelni, hogy integrál jellel, és a G az egy platóval, tehát integrál, GT, stb. Amit még a számításról érdemes tudni, hogy maga a számítás, tehát megvan a végeselemes háló, a végeselemes csomópontokkal, maga a diszkretizáció az integrálási pontokban történik, tehát a pont, hogyha megnézzük itt a jobb felső ábrát, akkor itt látható a bal oldali részen ez maga a végeselemes háló, a jobb oldalt pedig a számítás után kapott eredmények. Itt ez a sűrűbb háló, ez maga az integrálási pontok által alkotott háló, amit itt láthatunk. Ez kikapcsolható, vagy megjeleníthető, de a lényeg, hogy ezeknek az integrálási pontoknak a középpontjában az eredmények teljesen pontosak. Ezek követhetők vissza a legjobban. Ami még eltérés a lemez, vagyis héj és a root között, az, hogy míg a Timoshenko gerenda elméletben az ugye egy tengelyű, tehát ott ez egy egyszerűbb implementálás, itt már ezt a felületre kellett implementálni, ezt a von Mises folyási feltétellel vagy tönkremeneteli kritériummal végeztük el. Az acélok figyelemre méltó tulajdonsága, hogy kristályos szerkezetük miatt a folyást csak a nyíró feszültség befolyásolja. És a képlékeny térfogatváltozás még nagy képlékeny alakváltozások esetén is elhanyagolható. Ez az oka annak, hogy a von Mises vagy Mises oktaéderes nyírófeszültségi feltétele nagyon jó egyezést mutat a kísérleti adatokkal, és ezt a plastikus felkeményedés nélküli modellt általánosan alkalmazzák a fémek feszültség alakváltozási törvényéhez. Igen, itt a felső része maga a von Mises,
látható alatta pedig, és hát igazából nézzük először a jobb oldalt, itt, ahogy láttuk a rúdnál, ugyanígy külön elemenként állítható be lemezekre, falakra, hogy melyiket szeretnénk plastikus anyaggal futtatni. Annyi különbség, hogy nem csak azt lehet beállítani, hogy szeretném-e így, hanem ezen kívül be lehet állítani egy szakadónyúlást. Ez a második cella, valamint be lehet állítani azt, hogy a nyírás az a folyási feltételben figyelembe legyen véve, tehát folyatva legyen a nyírási rész. Itt a középső részen látható ez a epsilon-u szakadó nyúlás, ezt lehet megadni a második lehetőséggel, valamint az alsó részen pedig a nyírásnak a figyelembevétele. Hogyha bármelyik véges elemben, vagy igazából inkább integrálási pontban meghaladja ezt a folyási, vagy mi az szakadó nyúlást, tehát nem képes tovább képlékenyedni, pedig még lennének további erők, amiket föl kéne venni. Tehát ez a képlékeny számítás, ez alapvetően egy iterációs számítás, tehát lépésenként kerül rá a szerkezetre a teher. Tehát, hogyha nem tud tovább képlékenyedni, és valamelyik integrális ponton meghaladná ezt a szakadó nyúlást, akkor megáll a program, és azt mondja, hogy csak, mit tudom én, 78%-os teherszintig tudtam lefutni. Az alsó részben pedig a nyírás figyelembe vétele látható. Itt két lehetőség van, vagy parabolikus, vagy konstans. Alapvetően a Midlin elméletben a konstans típus az, ami alapvetően úgymond benne van, tehát az a végértéke van kiszámolva a középső pontban, és az van a teljes keresztmetszet mentén alkalmazva, tehát ezért az konstans, a másik pedig az, hogy tudjuk mi ezt, hogy mondjuk parabola vagy parabolikus lesz ennek az eloszlása, és akkor ennek megfelelően veszi figyelembe a program, és így egy pontosabban számolható a nyírásnak a hatása. Ezért is az alapbeállítás az a parabolikus. És hogy miután beállítottuk az anyagtulajdonságoknál, hogy valamelyiket szeretnénk képlékenyen számolni, ezután a számítási résznél, a teherkombinációknál, a teherkombinációk beállításán belül szükséges a PL, vagyis plastikus oszlopba beixelni azt, hogy melyik teherkombinációt szeretnénk plastikusan számolni. A baloldali, a zölden jelölt rész pedig azt mutatja, hogy egyáltalán melyik az a kombináció, amit szeretnénk futtatni. Tehát azt is meg lehet mondani, hogy csak egyetlen egy kombinációt szeretnénk, vagy mondjuk kettőt, abból az egyiket plastikusan, a másikat nem plastikusan, és akkor tudom vizsgálni egyszerűen a modellemet. Térjünk át az Eurocode vonatkozásokra. Bár igazából szerintem még egy pár szót beszéljünk magáról a tervezésről, tehát most az egész számításról beszéltünk. Héjelemmel való modellezéskor, tehát mind héjjel, mind rúdanemmel való ez az új számítási módszer a szilárdsági ellenőrzésre alkalmazható. Héjelemmel való modellezéskor a plastikus anyag tulajdonsággal végzett számítási eredményeként kapunk egy olyan feszültség alakváltozás eredményt, amely megfelelő egyensúlyt képes tartani a külső erőkkel. Így mindenfajta igénybevétel, normál erő, nyomaték, nyírás figyelembe van véve, ezáltal ha lefut a vizsgálat a szerkezet 100% teherszintig, és egyik pontjában se haladja meg például a szakadónyúlást, a folyási feszültséget, akkor a teherbírási határállapotban megfelelőnek tekinthető a szerkezet. És akkor most beszéljünk inkább az Eurocode vonatkozásokról. Általános megjegyzés, hogy a teljesség igénye nélkül saját megfontolások alapján kerülnek az adott részek kiemelésre és bemutatásra. Emellett az Eurocode sokszor értelmezés kérdése, így ajánlom mindenkinek, hogy
hogy saját maga is olvassa át a vonatkozó részeket. Itt megpróbálom röviden kiemelni azokat a részeket, amik a képlékeny számításhoz tartoznak. Ahogy korábban említettem, ez az új számítási módszer alapvetően szilárdsági ellenőrzéshez használható, de ki fogok térni egy-két részre, amik külön a képlékeny számítás esetén köt ki stabilitási ellenőrzéseket az Eurocode. Először is a 3.2.2-es részben, talán inkább itt kezdjünk, igen. Tehát az 5.4.3-as részben a képlékeny globális erőtani vizsgálat vonatkozik ehhez. Itt 3 különböző számítási módszert enged meg. A FEM-designban implementált számítási módszer az a másodiknak felel meg, tehát a nem lineáris képlékeny erőtani vizsgálattal, figyelembe véve a rúdelemek részleges képlékenyedését a képlékeny zónákban. Tehát ez az, amiről beszélünk. Kiköti, hogy az elfordulási képessége a rúdelemeknek megfelelő legyen, hogy a hajlító nyomatékok megkívánt átrendeződései kialakulhassanak. Ez az 5.5 és 5.6 szakaszt hivatkozza be. Emellett a harmadik fejezet minőségi osztályait köti ki, valamint a stabilitásra a 6.3.5 szakaszt. Tehát, hogy a képlékeny csuklóknál pluszban a stabilitásra a 6.3.5 szakasznak kell megfelelnie. Nézzük először a harmadik fejezet minőségi osztályait. Itt a legfontosabb igazából a duktilitási követelmények. Minimális duktilitás követelményei vannak kikötve, ehhez külön a nemzeti mellékleti rész képlékeny globális erőtani számításokhoz ezt még szigorítja, tehát az FU-FY arányra, valamint a szakadó nyúlási értékre vannak szükséges kritériumok, ennek megfelelően kell kiválasztani az anyag, a felhasznált acélanyagot, tehát hogy a szakadó nyúlás nem lehet kisebb, mint 15%, és a folyási alakváltozásnak a 20-szorosánál nagyobb kell legyen legalább a szakadó alakváltozás. Emellett ez a 3-as pont még egyéb részeket, törési szívóságot, keresztirányú szívóságot említ meg, de ez a legfontosabb rész. Itt látható az FY, FU értékek itt általánosan mondjuk, az nem egy túl szigorú követelmény, tehát szinte mindegyik meg szokott neki felelni. Utána az 5.5-ös rész elfordulási képességhez, hát itt igazából a lényeg, hogy az első osztályú tehát a keresztmetszetek osztályozása arra való, hogy a horpadás milyen mértékben korlátozza a keresztmetszet ellenállását és elfordulási képességét. Első osztályú a keresztmetszet, akkor a képlékeny előtani vizsgálat által megkövetelt elfordulási képességű képlékeny csukló kialakulhat, anélkül, hogy az ellenállás csökkenne. Tehát igazából egyes osztályú keresztmetszeteket kell alkalmazni. Ez alapvetően a nyomott alkotó lemezek szélesség-vastagság arányán alapul, ez az osztályból sorolás. Itt még pluszból megemlíti az öv által indukált gerinchorpadás, de ez már amúgy stabilitás. Aztán 5.6, ez a keresztmetszetekre vonatkozó követelmények, képlékeny globális erőtani vizsgálat esetén. Itt ez is az elfordulási képességre vonatkozik. Itt azt köti ki, hogy egy állandó keresztmetszetű rúdelem elegendő elfordulási képesség feltételezhető egy képlékeny csuklónál, ha mindkét követelmény teljesül. Itt szintén fixen kiköti az első osztályú jó rúdelemet, valamint, hogy a képlékeny csukló helyén, ha nagyobb a nyírási ellenállásra 10%-et meghaladó keresztirányú erő van, akkor gerincmerevítőket kell berakni. Igen, ezen kívül 4-es pontban még húzott kötőellenfuratra
ír ki megfelelést, ez igazából csak egy olyan rész, hogyha a húzott részbe ennek megfelelő nagyságú furatjaink vannak, akkor figyelmen kívül hagyhatjuk. De ez a jó például a plastikus héjnál, hogy tetszőlegesen figyelembe tudjuk venni a lyukakat, tehát ténylegesen bele tudjuk rakni a lyukakat a lemezbe. Amire még kitért, az már stabilitási részre vonatkozik. Ezek nincsenek alapvetően még implementálva a programba, fejlesztési jegynek föl van véve, de fontos megemlíteni, hogy ha így tervezünk, akkor ezeknek meg kell felelni. Tehát ez alapvetően kiköti, hogy akkor tartószerkezet tervezésekor képlékeny erőtani vizsgálat akkor alkalmazható, ha a keret kifordulása meg van akadályozva az alábbi módon, és ennek a lényeg, hogy megtámasztások vannak a kifordulás ellen, és a megtámasztások közötti stabil hosszak pedig ellenőrizve vannak. Tehát elfordulásra meg van támasztva a szerkezet, és a közötte lévő kihajlásra pedig ad egy új ellenőrzést, ami igazából a BB3 mellékletben van részletezve. Erről van a jobb oldali kép bevágva, a bal oldali rész pedig a két általános megtámasztást mutatja. Emellett van még a 93.1.5 lemezes szerkezeti elemek, amely megemlíti a képlékeny számítást. Itt anyagi viselkedés nem lineáris és lineáris geometria viselkedés mellett megegyezően a 93.1.1-jel képlékeny ellenállás teherbírási határállapotban részt engedélyez ellenőrizni. Ennek fele meg az, hogy szilárdsági ellenőrzés alkalmas. Ebben a részben egyébként még azt érdemes talán megemlíteni, hogy lemezhorpadásokra, valamint gerinchorpadásra, az öv kihajlása következtében, valamint merevítő bordák és részlet kialakítása vannak, plusz információk, amik még hasznosak lehetnek. Igen, valamint, mivel csomóponttervezéshez is jól használható az új modul, ezért fontos megemlíteni, hogy a 93.1.8 acél csomóponti szabvány hogy tér ki erre a részre. Nem túl bőven, annyit mond, hogy a csomópontok ellenállását az egyes alkotó elemek ellenállása alapján kell meghatározni, és vagy lehet lineárisan rugalmasan, vagy rugalmas képlékenyen, tehát ez a szabvány is megengedi a rugalmas képlékeny méretezési módszert. Ennek megfelelően a 3.12-es részben, ha a kapcsolatot nyomaték terheli, ott is szintén engedélyezi, hogy képlékeny módon legyenek az erők eloszlásai meghatározva, viszont itt kiköti, hogy csak rugalmas alapon lehet, ha C-osztályú megtámasztásnak ellenálló csavarozott kapcsolatok, olyan nyírt kapcsolat, amelyben a kötőelem nyírási ellenállása kisebb, mint a palásnyomási ellenállása. Talán ez lehet a legfontosabb, a második, amire ellenőrizni azért kellhet. Hogyha a kapcsolatok ütésszerű tehernek, rezgésnek, vagy változó irányú terheknek vannak kitéve, fáradás, stb. Tehát ezeknél rugalmasan kell vizsgálni, de az egyéb esetekben engedi képlékenyen. Valamint a 4.9-es részben, ott a varratokra van egy plusz kitétel, hogy a varrat ellenállása ne legyen kisebb, mint az összekapcsolt elemek közül a gyengébb elem ellenállása. Tehát ez tipikusan még a képlékeny csuklók helyére írja ki. Ezek voltak az Eurocode vonatkozások, így megpróbálva röviden végigmenni rajtuk. A lényeg, hogy engedi az Eurocode, nem feltétlenül mindig teljesen egyértelműen, nem túl részletesen tér ki rá, de engedi. Nézzük a limitációkat. Zsugorodás teher alapvetően még nem alkalmazható. Ezek a limitációk a héjelem plastikus számítására vonatkoznak, zsugorodás teher nem alkalmazható, hőmérséklet és feszítő teher nem alkalmazható, valamint nem lehet másodrendű számítással kombinálni.
Mi az, amire még érdemes odafigyelni? Ez egy hálóérzékeny számítás, iterációk számának és a terhelési lépéseknek a számától is függhet. Tehát érdemes egy érzékenységvizsgálatot elvégezni több különböző hálóbeállításokkal, és megnézni, hogy hova konvergál az eredmény, és milyen sűrűségű háló szükséges. Valamint érdemes kerülni a pontszerű terheket és szerkezeti elemeket, így a ponttámaszokat és a pontterheket is. Nézzünk egy pár alappéldát. Itt egy pengelemez látható, klasszikus, rugalmas számítással. Az alapproblémát már fel is fedezhetjük, hogy bőven a folyási feszültség fölötti eredményeket kapunk. Hogyha ezt az új modullal végezzük el, akkor ez sokkal a valósághűbb feszültségeloszlások kapható, és amennyiben az adott pengelemezünk stabilitás, tehát a szilárdságilag tekintve, hogyha lefut 100% teherszintig, akkor a szilárdsági ellenőrzésre megfelel. Itt egy papucselem látható, szintén hasonló modell, bal oldalt látható 414 megapaszkál maximális feszültség, míg hogyha a plastikus anyag tulajdonsággal futtatjuk, akkor ez 213-ra adódik, és ami érdekes, hogy nem is ott van a maximum, ahol a lineáris futtatáskor. Valamint itt még egy gerendatoldás bekötéssel látható. Akkor nézzünk bele most egy kis demo rész erejéig. FEM Design Centert indítunk, és a 3D szerkezetet elindítjuk a programot. Plastikus acél. Itt hoztam egy nagyon alappéldát, ezt lehet érdemes lenne még az elején megnézni. Mondjuk a 2B-t, igen. Áttekintés kedvére először nézzük meg ezt. Tehát ez egy nagyon egyszerű példa, kéttámaszú tartó. Először látható egy lineárisan rugalmas gerenda, utána plastikus anyag tulajdonsággal beállítva a rúd, utána ez héjelemmel modellezve lineárisan rugalmas anyaggal, és utána héj modellel plastikus anyag tulajdonsággal. Ha megnyitjuk az 1C-t, akkor itt látható benne a 2 darab rúd van benne, valamint a lemezes, de lineárisan rugalmasan. Itt, hogyha megnézzük például az eltolódásokat, úgy vannak fölépítve a teherkombinációk, hogy ugyanaz egy darab teher van, csak különböző szorzó tényezőkkel vannak alkalmazva, és az analízis során a teherkombináció nevének megfelelően, ami lineáris, az ott nincs bekapcsolva, a plastikus, ahol plastikus van, ott pedig be van kapcsolva. Tehát itt, ha megnézzük az eltolódásokat, akkor itt láthatjuk, hogy itt nem is futott le teljes teherszintig, tehát 80%-ig futott le. Átmenjünk az acél részre, és megnézzük, elvégezzük az ellenőrzést a lineárisan rugalmasan kapott eredményekre, akkor láthatjuk is, hogy 125%-ra van kihasználva ez az elem, és amikor ugyanezt futtatom plastikusan, akkor 80%-ig tudott csak lefutni. Miért? Azért, mert ez a szerkezet jelenleg nem volt alkalmas arra, hogy képlékenyedjen, képlékeny
módon átrendeződjenek a terhek. Tehát nem volt hova átrendeződni. Hogyha ebben az esetben teljesen megegyező eredményeket kapunk a lemezes és a rúdelemmel. Itt látható is, hogy a rúd és a lemez, a két rugalmas anyagmodell szinte hasonló, ugyanazt az eredményt adja. Ha megnézzünk egy másik modellt, mondjuk ez már egy 3 támasztótartó, akkor itt azt láthatjuk, hogy ha ellenőrizzük a gerendát, akkor azt látjuk, hogy szintén 125%-ig felelt meg, de hogyha megjelenítjük ugyanezt a kombinációt, ugyanekkora faktorral plastikusan számolva, akkor látható, hogy már teljesen lefutotta a teljes teherszintig. Tehát át tudott rendeződni például a nyomaték. Hogy tudjuk ezt megnézni? Például egy nyomatéki igénybevételt lekérve, itt látható, hogy a lineáris kombinációnál 107 adódik, a plastikusnál már 86,2. Szintén a rúdfeszültségekben ezt meg tudjuk tekinteni. Szépen látható, hogy megvan a plató, úgymond, tehát hogy melyik részen képlékenyedett. Emellett a rúdnál elérhetők még a képlékeny állapotot mutató eredmény. Itt az látszik, hogy melyik része képlékenyedett a rúdnak, melyik maradt rugalmas. Itt a kisebb teherszinteknél pedig láthatjuk is, hogy már szinte nem is, tehát hogy már nem képlékenyedik. Elmozdulás tekintve főleg csak akkor van nagyobb különbség, hogyha viszonylag nagyobb része már képlékeny állapotban van, de ez nem annyira gyakori használhatósági határállapotban. Utána ugyanezt a modellt megnyitva felületi elemmel, szintén hasonló eredményeket láthatunk. Itt nehezebb ilyen közvetlenül látni a különbséget, de elhelyeztem itt erre a 2 darab lemezzel modellezett rúdra egy virtuális rudat, és akkor így kaptam vonalmenti nyomaték és egyéb eredményeket, tehát hogy itt is meg tudjuk ezeket nézni. És akkor itt szintén látható, hogy a hasonló 107 adódna, de a plastikusan számoltban már csak 83. Milyen típusú eredmények érhetők el ennél a plastikus héjszámításnál? Külön képlékeny héjfeszültségek és alakváltozások kérhetők le. Itt kiválaszthatjuk, hogy mondjuk foamvízes feszültséget szeretnénk látni, és hogy mely rétegben. Ugye beszéltünk az elején, hogy rétegekre van felosztva az adott szerkezetünk, és akkor le tudjuk kérni az adott feszültségeket. Erre részletes eredményt tudunk kérni, és itt rétegenként tudjuk látni, hogy alakulnak a feszültség alakváltozás eredmények. Például a nyírás. Itt, hogyha megfigyeljük, láthatjuk is, hogy a szigma foamvízes feszültség az bőven a folyáshatár fölé ment. Ez azért van, mert még a 23-as verziót használjuk, és itt még ez nem volt implementálva. A 24-es verzióban már azt láthatjuk, hogy a foamvízes feszültségek nem mennek a folyáshatár fölé. Itt ennél az egyszerű példánál a rúddal és a lemezzel való modellezés az megegyezik. Valóságban mind a kettőnek megvan a saját célja. Míg a rúdra elvégezhetők a már
korábban implementált ellenőrzések, szilárdsági ellenőrzések, tehát különbe lehet állítani, hogy egy rúd az vegye figyelmen kívül a stabilitási ellenőrzéseket, és akkor a már meglévő korábbi szilárdsági ellenőrzéseket el lehet a képlékeny igénybevételekre végezni. Míg a lemezes szerkezeteknél, ha lefut 100%-ig, akkor már megfelel szilárdsági ellenőrzésre. Nézzünk pár általános példát a lemezes, vagyis hát első körben a rúdra. Még egy pár kérdés. Tehát itt látható egy rúd szerkezet, bal oldalt rugalmas, jobb oldalt pedig a képlékeny módon számolva, és itt látható egy ilyen keretszerkezet, és itt látható, hogy szintén a nyomatékokat tekintve megtörténik a nyomaték átrendeződés. Nézzünk egy pár példát a shell-es, tehát a héjjal való modellezésre. Annyira még visszatérnék, hogy itt a rúdnál is szintén az igénybevételeken kívül elérhetők a feszültségek, és a tetszőleges pontjába meghatározhatók az adott rúdnak, tehát itt láthatjuk, hogy néz ki mondjuk a von Mises feszültsége, és akkor ha megfogjuk ezt az adott csúszkát, oda tesszük, ahova szeretnénk, akkor ennek megfelelően a keresztmetszeti feszültségeket is át tudjuk tekinteni. Na és most már tényleg áttérünk a héj modellekre. Jó, hogy ez lehet, hogy 24-es verzióval készült már. Azt is meg tudjuk nézni. Egy próbát megér, csak hogy eredményeink is legyenek. Nem, félre kattintottam. Jó. Hát, ezen most nem lesz eredmény, de azt meg tudjuk nézni, hogy milyen típusú szerkezeti elemekre alkalmazható ez az adott típusú számítás. Itt egy emelőkampót láthatunk, a másik modellben az a furcsa, hogy én azt megnyitottam, és volt rajta eredmény. Pedig jót nyitok meg. Na, mindegy. Na, csak van rajta eredmény. Jó. Tehát itt látható mondjuk egy példa, ez egy oszlop-gerenda bekötés, szilárdsági ellenőrzés elvégezhető. Fontos kiemelni, hogy ebbe az esetben, hogyha nagyon magas, vékony gerincű, tehát kis vastagságú gerinccel rendelkezünk, akkor ebben az esetben azért a stabilitási ellenőrzés az lehet, hogy mértékadó lesz, de a szilárdsági ellenőrzés az elvégezhető. Tetszőlegesen el tudunk benne lyukokat helyezni, bármely pontban lekérhetjük az adott feszültségeket. Acélcsomóponthoz, hegesztett csomópontokhoz nagyon jól alkalmazható a csavaroknak a modellezésére, vagy pont-pont, vagy
vonal-vonal kapcsolat az, amit lehet használni. Itt vagy lineárisan, rugalmasan, vagy csak húzás, csak nyomás, tehát ez beállítható, valamint egy képlékeny határerő állítható be. Itt fontos megjegyezni, hogyha így modellezünk, akkor a végén azért érdemes ellenőrizni, hogy ebbe a kapcsoló elembe kialakuló alakváltozásokat azt el tudja szenvedni utána a csavar. Tehát, hogy nem megy hamarabb tönkre magára az elmozdulásra. Jó. Nézzük még meg, milyen példák vannak. Az előbb ugyanezt csináltam, na mindegy. Lehet, hogy van máshogy kattintottam. Itt egy oszlopba való konzolos bekötést láthatunk. Tehát elég cizellált, részletezett számításokat, ellenőrzéseket lehet elvégezni. Azt is meg tudjuk nézni, hogy mondjuk ez a számítás mennyi idő alatt futott le. Utolsó számítás megnézése. Ez 10 perc alatt futott. Tehát 10,5 perc alatt futott le ez a modell, úgy, hogy azért egy eléggé sűrű háló van rá alkalmazva. Terkombinációk azt gondolom nem, tehát igen, az csak egy, de viszont elég sűrű háló, ez volt egy 10 perc a programnak. De utána teljesen jól kezelhető. Jó, akkor van itt még egy ilyen pengelemezes bekötése egy U profilnak. Valamint egy emelőkampó. Azért is hoztam alapvetően acélcsomópontos példákat, mert még egy vékony falu, vagy úgymond, nem még vékony falu, egy normál gerendánál sokkal hamarabb lesz a stabilitás mértékadó, míg egy acélcsomópontnál ez kevésbé szokott gyakori lenni, tehát ott általában a szilárdsági ellenőrzés, ami meghatározó. De ez nem azt jelenti, hogy rudakra, vagyis hát, hogy gerendákra, oszlopokra nem lehet használni ezt az új funkciót. Lehet, csak annyi, hogy a stabilitási ellenőrzéseket azokat el kell végezni. Igen. Röviden átfogóan ennyit szerettem volna ez a témával kapcsolatban mondani. Hát 30 perc helyett 45-re sikeredett a végén, de igyekeztem mindent megmutatni, hogy ne legyen hiányosság. Felmerülő kérdésekre, amik nem lettek megválaszolva, esetlegesen azokra e-mailbe fogunk válaszolni. És köszönjük szépen a figyelmet mindenkinek.